Franciaországban a tévéműsorszórás elég korán elindult, René Barthélemynek köszönhetően, aki látta a Bert 30 soros tévés prezentációját, és megtetszett neki az ötlet, elkezdte fejleszteni a sajátját. 1932-re előállt egy 60 soros rendszerrel, és 35-re heti néhány órás adást csináltak Párizs TV néven. A felbontás javult közben 180 sorra. 1937-re már 100 kilométerre is el tudták küldeni az adást, miközben a felbontás tovább javult. Mire a 40-es években Baird elérte az 1000 soros felbontást, Barthélemy is elkészítette a saját 1045 soros szabványát. Közben Henri de France készítette egy 819 soros fekete-fehér tévés szabványt, amit el is fogadtak, és 1949-től a francia 1-es csatorna ezt használta, a mai TF1 elődje. Az NTSC-t nem szerették volna bevezetni 3 oknál fogva. Az egyik ok az volt, hogy a színtónus elcsúszás nem tetszett a mérnököknek, és Never Twice the Same Colornak csúfolták. A másik ok az európai domborzati viszonyok miatt az NTSC macerás és drágább lett volna a földfelszíni közvetítésre. A harmadik ok, a francia ipart meg szerették volna védeni a külföldi dömpingtől. 1956-ban Henri de France kezdett el a problémával foglalkozni. A SECAM a második színes tévészabvány lett időrendi sorrendben. 1961-re előállt a teljesen inkompatibilis 819 soros felbontású SECAM-nak keresztelt rendszerével, amit el is kezdtek tesztelni. Valamikor a 70-es években Henri de France cégét felvásárolta a Thomson. A név Sequentiel de Color à Memory, ami kb. Annyit jelent, hogy sorozatos vagy folyamatos szín memória segítségével. A SECAM 2 819 soros felbontású, amiből 737 sor látható. 50 félkép másodpercenként, az első félkép a páratlan sorokat tartalmazza. 14 MHz-es sávszélesség, a hang az 5,85 MHz-es frekvencián van. A színsegédvívő FM modulációban a 4,43-as frekvencián található, és egyszerre csak az egyik színjelet vitte át, vagyis soronként vagy R-Y vagy B-Y-t. Azon elgondolásból, hogy 2 sor között nincs nagy különbség, és a hiányzókat majd kombinálja. No, a memória ehhez kellett. Ez a módszer elvileg jobb színt eredményezhetne, mármint az Y, R-Y, B-Y 3 komponense, ezt használja a professzionális technika is majd később, de a csökkentett átvitel miatt nem lett jobb a módszer. A fehér pont ugyanaz, mint a pál esetében, a színtér az YDRDB. A szín továbbítása a SECAM módszernek nem igényelt olyan pontos katódsugár eltérítést, mint a pálrendszer. Az 1961-es stockholmi ITU konferencián elfogadták a betűjelzéseket a tévérendszerekhez, és bár a 819 soros felbontás is kapott betűjelzést, a franciák elfogadták, hogy a 625 sor legyen a standard felbontás. Ennek ellenére a TF1 maradt a 819 soros fekete-fehér rendszernél. A VHF 1-2-3-as sávokra A 405 soros rendszer, a B 625 soros rendszer, a C a belga 625 soros rendszer, a D az IBTO 625 soros rendszer, az E a 819 soros rendszer, az F a belga 819 soros rendszer. Az UHF sávokra a G 625 sor, 5 MHz-es videósávszélesség, a H 625 sor, 5 MHz-es sávszélesség, az I 625 sor 5,5 MHz-es videósávszélesség, a K 625 sor 6 MHz-es sávszélesség, és az L 625 sor 6 MHz-es sávszélesség. 1964-ben indult a francia 2, ami 67-ben átállt a SECAM 625 soros színes adásra. 65-re tovább módosították a szabványt, a SECAM 2-t, majd a SECAM 3 jött 1967-ben. A sávszélesség tovább lett csökkentve 8 MHz-re. Technikailag megegyezik a SECAM 2-vel, de a sorfelbontás 625 lett. A Szovjetunió is beszállt a projektbe, és készítettek még egy teljesen inkompatibilis verziót, a SECAM 4-et. 1969-ben Kelet-Németország megkezdte a színes sugárzást a SECAM 3B-vel. Közép- és kelet-európai országok a SECAM 3 DK-t használták,
vagyis a hang a 6,5 MHz-es frekvenciára került. Egy PAL TV meg tudta jeleníteni a SECAM jelet fekete-fehérben és vice versa. A SECAM 1 és 4 sosem volt végül használva földfelszíni sugárzáshoz. A SECAM variációi tehát. A SECAM L 819 soros verzió Franciaország és Monaco használta, SECAM BG 625 soros Közel-Kelet, Kelet-Németország, Görögország, Ciprus, VHF és UHF műsorszóráshoz is, hang és kép közötti távolság 5,5 MHz. A SECAM DK 625 soros Kelet- és Közép-Európa, Szovjetunió és utódállamai használták, VHF és UHF műsorszóráshoz, a kép sávszélessége 6 MHz, a hang és képtávolság 6,5 MHz. SECAM H próbálták a színvezérlő jelet soronként küldeni. SECAM K 625 soros, Franciaország tengeren túli területei. SECAM M Kambodzsa és Vietnám használta, szinte a SECAM NTSC-ben. 525 sor, 60 félkép, 480 aktív sor, 6 MHz-es csatorna sávszélesség. A MESECAM nem műsorszórási formátum, hanem kizárólag a VHS, Betamax, stb. Számára készült videórögzítést lehetővé tevő átmenet. Ennek ellenére voltak natív SECAM felvételre alkalmas készülékek, de általában francia területekre készültek, néhány kivétellel, mint a Panasonic NVV1, vagy a Samsung SV5000, vagy a Samsung SV40. A natív SECAM felvételekor azt a trükköt használták, hogy a frekvenciákat osztották 4-jel, lejátszáskor pedig felszorozták. Ezért egy PAL SECAM rögzítő 2 teljes jelfeldolgozó rendszert igényelt volna. Ezt elkerülendő a MESECAM felvételnél a PAL áramköröket képes használni a készülék a SECAM adás felvételéhez. A 819 soros felbontást Franciaország 1983-ig használta, a monacói TV 85-ig, a belga TV 68-ig, a luxemburgi 71-ig. A SECAM-nak a jellegéből adódóan volt egy nagyon nagy hátránya, mégpedig az utómunka, vágás, stb. Nagy minőségvesztéssel járt volna, ha használják. De a legtöbb országban, így nálunk is, PAL rendszerben rögzítették és vágták a műsorokat, és csak a műsorszórás ment a SECAM-ban. Ennek valljuk be nem sok értelme volt. A 90-es években a legtöbb ország PAL-ra váltott, majd a 2010-es években minden ország átállt a digitális sugárzásra, és a SECAM ezzel megszűnt. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!